Köszönöm szépen, köszöntöm a hallgatókat, az előadókat is természetesen. Én Herceg Róbert vagyok, a Hungaroket Kft. Olyan picibe ott van a cégünk logója. Annak az AS csoportvezetője, korábban ez kultúrmérnöki csoport volt, csak aztán összevontuk és lett belőle végül is. Ez az AS azt jelenti, hogy építőipar. Az építőipar van akkora ma Magyarországon, hogy egyetlen csoportba is belefér, tehát ezzel nincsen ilyen értelemben gond. Amiről ma előadást szeretnék tartani, az a számítástechnika mérnöki gyakorlatban. Ezen belül a trendek, szakterületek és eszközök. Na most ez olyan, mint hogyha valaki, nem tudom, kilátta a galaxisutikalós topposoknak ez az élet, a világ, mindenség, meg minden körülbelül, de hát azért próbálok majd beleférni az időbe. Ugye jó mérnökhöz méltóan megkérdeztem a Pétertől, hogy mi a határidő, ugye, mint amikor a mérnököt megkérdezik, hogy mennyi idő alatt tud megtanulni kínaiul, hát ugye az a kérdés, hogy mi a határidő. Tehát nem... Persze a mérnök rögtön azon is gondolkozik, az a tapasztalat mondja, hogy mivel tudja majd csúsztatni azt a határidőt. Tehát nem kapta meg időben a kínai kézikönyvet, szóval ez... Na nézzük akkor, nézzük először a trendeket. Nem készültem túl sok szlájddal, illetve nagyon szép képekkel, megmondom őszintén, nekem ez egy kicsit kieső terület, hogy ugye általában tartsak előadást, ugye általában, mivel én Autodesk termékekkel foglalkozom, tervezőeszközökkel, illetve térinformatikai eszközökkel, azokról szoktam előadást tartani. Megpróbálom ezt valahogy összefoglalni, és olyan információkat átadni, ami a hallgatók számára, illetve az oktatók számára, akiket sajnos kis számban látok, fontos lehet. Na, nézzük tehát a trendek, modellezés. Ugye a mérnöki munkának, mint egyébként a világ nagy részének az alapja a modellezés, tehát van valami valóság, és azt lemodellezzük. Tehát a kislányom is lemodellez egy embert, amikor a kezére rajzol 5 vonalat, és a mérnök is ugye lemodellezi a valóságot. Most abban nem mennék bele, hogy hogyan lett a vonalzóból, meg a léptékvonalzóból, meg a csőtóból egér, azt ma már történelem, de valamennyire talán ismerik, nem tudom, hogy kell-e még csőtollal rajzolni. Gondolom, hogy igen, körülbelül egy darab rajzot, csak hogy úgy az ember mégis tisztában legyen vele, hogy körülbelül hogy nézett ez ki régen. De nem hiszem, hogy azért tudatosul ez a hallgatóságban, hogy milyen óriási munkát vesz le a CAD rendszer ma a tervező válláról. Másik kérdés, hogy újabb dolgok jöttek be, mint például zajtérképezés figyelése és egyebek, amit egyébként nagyon sajnálok, hogy nem volt lehetőség kérdezni az előadás végén. Az első kérdésem az lett volna, hogy Brad Pitt ment-e körbe. A második pedig az, hogy ha jól láttam, akkor 3D modellben megvan egész Budapest, hogy akkor azt hol lehetne letölteni. Igen, gondoltam. Na, ez mondjuk például egy érdekes dolog lenne, hogyha a fővárosi önkormányzat egy ilyet kifizet, akkor utána letölthesse az egyetemi hallgató és megnézhesse, hogy az ő szobájában mi a zajterhelés. Visszatérve a modellezésre, ami ma trend, az, hogy nem rajzolgatunk, tehát nem az, hogy van egy AutoCAD-ünk és rajzolgatunk benne. Másik kérdés, hogy esetleg itt az egyetemen az AutoCAD-et tanítják, már hála jó Istennek, amikor én tanultam, ez 96-ban volt, akkor AutoCAD 10-es tanultunk, ami nagyon érdekes volt természetesen, csak éppenséggel, amikor kikerültem az iparból, ott már természetesnek vették, hogy én tudok AutoCAD-ül, nem tudtam. Ez ma körülbelül ugyanígy van, ahogy elnézem. Ugye mi tartunk oktatást a Műegyetemen Civil 3D-ből. Elég nagy a szórás abban, hogy eleve AutoCAD kezelésben hova jutottak el az emberek. Nem beszélve arról, hogyha egy tervezőcéghez elmegy az ember, és megkérdezi, hogy most, ha jön egy kezdő mérnök, akkor mennyire állítható a termelésbe azonnal, akár rajzolás szintjén. Hát erre lemondóan leszokták hajtani a fejüket, de igazából nem is odáig kéne most már eljutni, hanem a 3D modellezésig. Tehát ma ott tart a világ, hogy egy épület, tehát egy tervet, azt rendesen fölépítünk virtuális valóságban, sőt,
Tavaly 4 kórházépületre jelent meg olyan közbeszerzési kiírás, nagyon komoly pénzért egyébként, tehát 100 milliós nagyságrendű pénzért, hogy virtuális kivitelezést kéne végrehajtani a tervekre. Ami azt jelenti, hogy az összes tervet, tehát az építész, építőmérnök, gépész, minden tervet egybe betenni, és megnézni, hogy amikor elkezdem fölépíteni, akkor nem hamarabb kezdek el mondjuk csövet elhelyezni, mint hogy kész lenne a födém, amire majd elhelyezem a csövet. Mert hogy ilyen tervek vannak, nap mint nap. A 4-es metró építéséről most ne is beszéljünk, tehát hogy ott az állomás tervek azok hogyan viszonyultak, tehát ez a klasszikus, amikor a gépész át szeretne menni az ilyen oszlopon, vasbeton oszlopon, ami tartja az egészet, szóval ezek szellőztető, ugye ilyen átmérőjű szellőztetővel, ez egy másik dolog. Hol tart ma a hazai gyakorlat, ugye a nemzetközi intelligens modellezéshez képest, ugye 2D rajzi állományok vannak maximum, DXF formátumban leginkább, az elfogadott rajzcsere formátum, illetve nemzetközi piacra dolgozóknál, és ez egy nagyon érdekes kettőség, ami majd itt végig meg fog jelenni, nemzetközi piacra dolgozóknál meg ott tartanak, hogy éppen a múlt héten keresett meg minket egy cég, hetente legalább egy árajánlatot ki kell adniuk szennyvíztisztító telepre, mert olyan a technológiájuk, hogy annyian keresik, és azt, hogy lehetne megcsinálni, hogy a teljesen mindegy Revit szoftverben gombnyomásra tervezze meg az egész épületet. Tehát van 80 paraméter, ami alapján jól be lehet lőni, hogy fog kinézni az épület, gépészetileg, építészetileg, stb. És akkor ezt a 80 paramétert beállítják, és akkor megnyomnak egy gombot, és akkor álljon elő a 3D-s modell, az összes tervlap, stb. Tehát ilyen eltérések vannak. Egyébként, ha valaki Revit MEP-ben tud csöveket tervezni, az szóljon, mert holnap van munkája a cégnél, mert hogy kell neki 2-3 ilyen ember, aki ilyet tud. Az egyetemen még nem oktatják egyébként ezt a tárgyat. Menjünk tovább. Együttműködés. Hát ugye itt részben már említettem, ugye a több szakágat összefoglaló munkáról van szó. Magyarországon ez ugye úgy működik, hogy teljesen különállóan dolgoznak a cégek legtöbb esetben, és akkor e-mailen átküldik egymásnak a dolgokat, amit aztán utána megpróbálnak összeilleszteni, itt majd a szabványosításnak külön ki fogok ennek a nehézségeire térni. Míg a világban, ugye amikor azt mondom, hogy a világban, akkor tipikus a lajtától nyugatra gondolom a dolgokat, de egyébként láttam már Ukrajnából jött egyszer, amikor még közlekedés tervezőként dolgoztam, egy ember, és nem értette, amikor magyaráztuk neki a budapesti engedélyezési folyamatot, hogy ez a közmű egyeztetés ez mit is takar, és körülbelül egy fél óra után kiderült, hogy náluk ez nem probléma, mert van egy darab egységes közmű nyilvántartás, és kész onnan így megkapják a dolgokat. Tehát tehát nem mindig csak nyugatra vannak jó példák, hanem vannak keletre is. Tehát arra felé megy a világ, hogy mindenki egyszerre dolgozik, egyszerre látja a többiek módosításait. Ehhez nyilván szintén megfelelő szoftverrendszer kell, meg megfelelő internetes háttér. Tehát az, hogy valaki a saját gépén pötyörészik valamit, az nagyon-nagyon sok problémát vet föl. Ugye a metrónál azt sikerült megcsinálni, hogy a mozgásvizsgálatra jött be az eredmény, és hogyha valami gond, akkor SMS tovább megy, stb. Ezek teljesen természetes módon működnek külföldön a tervezésben, hogyha az építész arrébb tesz egy falat, akkor az építőmérnök, az épületgépész és stb. A rajzában rögtön megjelenik. Persze, hogyha az építész fal arrébb tételét a normál engedélyezési, tehát a cégen belüli engedélyezési munkafolyamaton keresztül vitték, ami ugye Magyarországon megint csak nem nagyon van. Ugye volt ilyen, ez a tervellenőrzés a nagy cégeken belül volt ilyen régebben, ez sajnos az elmaradt, ezt valahogy sikerült kiiktatni a rendszerből, úgyhogy úgy mennek ki tervek, hogy nincsen alaposan végig ellenőrizve. Na menjünk tovább, szabványosítás. Hát ez egy kedvenc témám. Én emlékszem, ezelőtt 5-6 évvel egy útügyi napon tartottam egy előadást kifejezetten szabványosításról, hogy ugye az mekkora problémát jelent a napi tervezési gyakorlatban, és aki tervezésbe megy majd,
de akár geodéta lesz, akár mélyépítő, magasépítő, bármi, arra fel lehet készülni, hogy a teljes tervezésre fordított munkaidejének, ami nem a munkaideje, mert ugye nagyon sok emlékeztetőt fog érni, meg egyéb dolgokat, ami rendkívül izgalmas és érdekes dolog. Nyilván azért tanul az ember mérnöknek, hogy ilyeneket írjon. Tehát a teljes ilyen tervezésre fordított munkaidejének a 20-30%-ában azzal fog szöttyögni, hogy kitalálja, hogy a Julika fólián lévő vonalak, azok ténylegesen mik akarnak lenni. Tehát ugye ez most fal, vagy valamilyen vezeték, vagy micsoda, és ezeket próbálja összeilleszgetni, és ugyanattól a cégtől, ugyanattól a tervezőtől soha az életben nem fog ugyanolyan formátumú adatot kapni, kivéve akkor, hogy olyan cégnél dolgozik a tervező, ahol van vállalati szabvány. Mert vállalati szabványok vannak erre jó példák a Fömternél, az Uvaternél. Másik kérdés, hogy esetleg ott is elcsúsznak a dolgok időnként, meg azért ott sem működik tökéletesen. De az, ami 90-ben, tehát 1990-ben, szerintem az itt ülők nagy része még óvodás volt akkor, 1990-ben, amikor én 286-os gépen, amiről lehet, hogy még nem is hallottatok, tehát ez a Pentium előtt volt, akkori CAD rendszerekhez már kidolgozták például az AIA szabványt, ami egy réteg struktúrát jelent, tehát le van írva, hogy akkor kérem szépen ezt a réteget, ezt ide kell tenni, hogyha Civil 3D-ben valaki egy nemzetközi szabvány alapú rajzot megnyit, egyébként a magyar szabvány rajz is így van, úgy kezdődik minden fólia neve, hogy C. Ez a civilnek a megfelelője, van A, architekt, stb. AIA szabvány, meg lehet nézni az interneten. Egy viszonylag vaskos kiadvány, de használják és kötelező, és ha valaki nem így szállít, akkor nem kap pénzt. Ilyen egyszerű. Magyarországon ilyen szabvány nincsen. Nem csak ilyen, ugye közműszabvány sincs, de CAD szabvány sincsen. Sőt, tovább megyek, ez volt ugye 90-ben, aztán utána ezt alkalmazásba vették, stb. És elég hamar kiderült, főleg úgy, hogy ugye közben ment a világ a modellezés felé, hogy a 3D modellekre kéne most már szabványt létrehozni. Tehát amiben azt mondom, hogy nem csak vonalak vannak, meg poligonok, meg pontok, hanem testek vannak, és azoknak a testeknek vannak különböző leíró tulajdonságaik. Ilyen például az IFC, mint szabvány. Ma a 3D-s objektumok azok bizonyos dolgokat már erről tudnak, illetve hát az Autodesk termékek, azok az IFC-t, azt nyilván nagyon szépen olvassák. Tehát Magyarországon ugye céges szabványok vannak, illetve vannak kialakulóban nagyipari szabványok, például az állami autópályának a digitális törzskönyv szabványa, az egy ilyen, ami a geodéziai felmérésre vonatkozik, illetve más cégeknél is, például a BKK közútnál is már kezdik ezeket a szabványokat végig gondolni és kialakítani. De nézzük a központi adattárolást. Ugye ez megint egy nagyon lényeges dolog. A térinformatikai rendszereknél kezdődött ez igazán. Térinformatikai rendszer, ha valaki még nem hallott volna róla, például a Google Map az egy térinformatikai rendszer, tehát ugye vannak rétegek, van a tömbhatáros térkép, meg az utak, meg alá be lehet kapcsolni a légifotókat, és akkor az szépen ott webes felületen tudja nézegetni az ember. Na most ugyanígy be lehet tenni ennél sokkal többet is, mondjuk mi építettünk térinformatikai rendszert a Ferihegyi repülőtérre, ott minden egyes épületben van, az épületre rákattint, akkor előjön az alaprajz, és akkor minden egyes helyiségről meg tudja mondani, hogy most kinek adták bérbe, meg milyen szerződés van hozzá, stb. Tehát ilyen komplex rendszerekben kell gondolkozni. Ezek megint csak a nagyvállalati, ugye ez a magánszféra igazából. Ők ugye nyilván hamarabb tudják ezeket implementálni, mint az állami szféra. De ami nagyon érdekes, hogy Magyarországon vannak ilyen fejlett szigetrendszerek, és annak ellenére, hogy az első 3 lépés, ami egyébként hozzátartozna ahhoz, hogy hatékonyan lehessen ugye adatot cserélni és adatot előállítani, ezekben nagyon nagy hiányosságok tapasztalhatók. A központi adattárolásra az utóbbi időben, az utóbbi körülbelül 3-4 évben óriási igény jelent meg az állami szektorban, tehát térinformatikával rengetegen foglalkoznak, illetve
vállalatirányítási rendszerek. Ha valaki megnézi a közbeszerzési kiírásokat, irdatlan mennyiségben írnak ilyen rendszerek megvalósítására pályázatokat. Amikor az adatot el kell kezdeni betölteni, akkor szokott előjönni ez. És egyébként ez ad majd erre lehetőséget. Amit érdemes megnézni, a folyamatban lévő ETDR rendszert, rákeresni az interneten, ugye ez az építéshatósági rendszer, amit most alakítanak ki. Ha minden jól megy, akkor PDF alapú lesz, ami teljesen használhatatlan. De mindegy, legalább valami lesz, illetve az uniós, és ezek egyébként általában ezek a kiírások az uniós elvárások megjelenése miatt vannak. A KIRA rendszer még egy érdekes, ahol is a Magyarországon lévő összes közlekedési hálózatnak a tengelyhálózatát kapcsolják egybe. Ez egyébként az EasyWay projekt keretében van. És akkor van a fenntarthatóság, energetika és carbon footprint előírások. Ezek ugye megint csak nemzetközileg már nagyon előre haladott állapotban vannak. Magyarországon csak az energetikára lett az energetikai tanúsítvány idén január 1-től bevezetve, hogy minden egyes ingatlan adásvételhez energetikai tanúsítványt kell készíteni. Úgy látszik, mégiscsak sikerült túlcsúsznom. Elnézést. Még egy pár szóban, milyen területeket érint egyébként az informatika, és milyen területeken használhatók ezek a tervezőrendszerek. Ugye a mélyépítés összes területén, vagyis az építés összes területén, a gépészet, térinformatika, és nagyon-nagyon fontos, ugye ez az előzőhöz kapcsolódik, az üzemeltetés és logisztika területén. Ezen a területen egyébként építőmérnökök rengetegen helyezkednek el, azt el kell, hogy mondjam, hogyha valakit érdekel, illetve a térinformatika területén lesz nagy a felvétel. Hát a gépészet az minket nem érint egyébként. Érdekes módon a CAD piacot, annak ellenére, hogy például a Magyar Mérnöki Kamarában számszerűen az építőmérnökök vannak többen, a CAD piacot valójában a gépészet viszi előre. Tehát ezt az egész tervező piacot, mert a világ vezető gazdasági területei, úgy mint autóipar, energiaipar, fegyverkereskedelem, ezeknek, igen, a fegyverkereskedelem az egy vezető iparág, azoknak a gépészet adja ugye az anyagot. Erről már volt szó végül is. Jó, és akkor az eszközök, erről tényleg már csak egy percben. Ugye szoftvereszközöknél, mint említettem, a modellezés fontos, most már nem a rajzolás. Ezek már nagyon-nagyon-nagyon specifikus termékek, amiket tanulni kell. Ugye, itt az egyetemen van egy fél éves tárgy a Civil 3D-re, azt alapszinten lehet egy fél éves tárgy keretében megtanulni. Nem lehet elvárni szerintem az egyetemtől, hogy oktassa ezeket a termékeket mind, már csak azért is, mert több száz termék van, és ez csak az Autodesk. Ezen kívül vannak más gyártók is, tehát a Bentleynek megvan ugyanez a palettája majdnem. Igazából ez a hallgatókra hárul, ma már ezeket a szoftvereket le lehet tölteni ingyen, és meg kell tanulni autodidakta módon. Föl kell venni ezt a ritmust, mert Magyarországon óriási gondot jelent, hogy a mérnökök nem tudják újra tanulni a szoftvereket, amikor megjelenik az új verzió, új eszközök vannak benne, stb. Nincsenek hozzászokva ez az ütemhez. Tehát ezt a fiataloknak kell ezt az ütemet igazából fölvenni. Óriási előrelépés várható a mobileszközök tekintetében, idáig is volt, de most például megjelent olyan AutoCAD, ami mobiltelefonon futtatható, és ráadásul a GPS koordinátát veszi, tehát mostantól elküldök a helyszínre a kivitelezőnek egy AutoCAD rajzot, és ott áll, és látja, hogy hol van, és mi a helyzet. És belerajzolhat, hogy közben én látom a monitoron, hogy ő mit rajzol bele. Hát és ezért aztán ugye a kommunikációs sebesség az iszonyúan meg fog növekedni. És aztán a 3D tévéket mindenki látta, 3D megjelenítők, és ami várható szerintem egy olyan legfeljebb 5 éven belül az, hogy megjelennek a 3D kommunikációs eszközök, tehát amivel tudunk kommunikálni a számítógéppel, tehát nem egér meg billentyűzet lesz, hanem ezek így mozgatom a kezemet, úgy mozgatom a kezemet. Már úgy, hogy a piacon, mert ugye nyilván már régóta vannak ilyenek, de úgy, hogy tömegtermelésben is elérhetők lesznek. Köszönöm a figyelmet. Ha valakinek kérdése van...